Sziasztok, István vagyok, itt állok a Metalikum zenekar alapítójával. Hello, Lenne szia. pár kérdésem. Először is, hogyan alakult a banda? 2005-ben Szegeden alapítottam a zenekart, abból az ötletből kifolyólag, hogy akkor még nem volt Szegeden Metallica feldolgozás banda. Összehívtam pár tagot, és útjára indítottam a zenekart, azóta több tagcserén is túlestünk, de jelenleg itt vagyunk. Értem, és honnan jött az ötlet, hogy a szegedi Csillagbörtönben koncertezzetek? A Csillagbörtön keresett meg bennünket. Minden évben, nyári időszakban a Szegedi Csillagbörtön megrendezi a Dankó Pista Fesztivált. Ez egy kulturális sorozat, amiben mind zenei, mind művészeti előadások vannak. Ez természetesen ingyenes, és negyedjére is játszottunk már ott. És mit éreztek koncert előtt? Izgultok, vagy hozzászoktatok már ehhez? Hát vegyes, mert van, aki meg egy picit izgul a bandából. Én megmondom őszintén, a kezdeteknél én is izgultam, amíg nem volt meg a színpadi rutin, de most már én ezt magamról nem mondhatom, mert a többiek nevében nem tudok nyilatkozni, de valószínűleg már bennük sincsen akkora izgalom, mint korábban. Köszönöm szépen! Én is.